kultúránk kincsei. Talán egy igazi elfeledett dolog a goblen. Sokszor mondjuk, hol jól, hol rosszul ejtjük ki, valójában egy francia szó, leírva gobelin, kiejteni goblennek ejtjük, és nem is gondolnák, hogy hazánkban is micsoda múltja, története van, és hogy jelen pillanatban is vannak, akik ezt művelik, méghozzá igen magas szinten. Szeretném bemutatni önöknek vendégemet, Németné Jancsi Ilonát, akit Incinek becéznek, és gondolom, hogy nagyon szerethetik önt, mert amit nekem most itt mutatott, hogy ön mi mindennel foglalkozik, ez szívet, lelket melengető, szemet gyönyörködtető dolog. Tulajdonképpen mi is az a goblen? A goblen eredetileg fali kárpit. Tehát Franciaországból származik, és akkor még fali kárpitként szőtték. Magyarországra a 16. századba került be, akkor manufaktúrák alakultak, és tulajdonképpen Mária Terézia volt az, aki először fali képek formájában kezdte el hímezni. És ez a hímzés annyira megtetszett az udvarházba, hogy a fiatal hölgyeket erre kezdték el tanítani. Tehát ilyen kis kézműves műhelyek alakultak, ahol készítették a képeket, illetve a fali kárpitokat, de már abban az időben is borzasztó drága tevékenység volt ez, és nagyon kevesen tudták művelni, ezért nagyon-nagyon megfizették azokat az embereket, akik ezt készítették. Ez érdekes, mert azt hinné az ember, hogy hát az egyszerű ember leült és csinálta, és kiderül, hogy királynői kezek művelték. És ők honnan tanulták? Hát, mi a technikája? Tulajdonképpen ez Magyarországon a keresztemes hímzésből alakult ki, a magyar úri hímzésből. Ez a félkereszt öltés, amit lehet látni. Ennek van normál lyuk és tű változata, ez a petit point nevű öltéstechnika franciául. Tehát az a lényege a goblen öltésnek, hogy mindig csak egy oldalra öltünk. És akkor tulajdonképpen a mérete is számít, hogy kicsi vagy nagy? Természetesen, tehát minél apróbb öltés egy kép, annál szebben lehet kidolgozni. Főleg akkor, hogyha eredeti festményeket, mint amiket én is szeretek készíteni. Tulajdonképpen a nagylyukú kongrénak 1 négyzetcentiméterén 25 öltés van, míg a tűgoblennek 81 öltés. Azért ki lehet számolni, hogy egy képbe hány ezer öltés megy bele. Na most akkor már is sok mindent megtudtunk, és számomra is sok minden világossá vált. Tehát vannak a nagy falakat letakaró kárpitok, mint a nagy szövések. Talán az olaszok, amikor a tapezzeriát mondják, akkor ugyanerre értenek, vagy a tapezzeri franciául. És önök is biztos láttak már egészen pici kis keszkenőket, kis kölnis üveget oldalán egy kis tipoennel, vagy szemüvegtokokra, gondolom ezek pedig a legapróbb öltések, amiket tulajdonképpen a 19. században alakult ki, hogy a goblent más lakástextíliákra, párnákra, terítőkre, illetve egyéb használati tárgyakra, mint amiről beszéltünk, a szemüvegtok, a kis táskák, és más egyéb használati eszközökre is ráhímezték. Na most akkor, hogy még teljesen tisztában legyünk a technikájával, én megpróbálok itt mutatni valamit, és ennek elég nagy a széle, hogy lássuk, hogy mi is az anyag. Azt mondta, hogy ennek a technikának az alapanyaga az nem más, mint maga a kongré. A kongré, igen. Ezt hívjuk kongrénak például? Ezt hívjuk kongrénak, igen. És vagyis ez egy nagy lukas... Nem, ez az apró, tehát ez a tűgoblen. Tűgoblen. Most úgy értettem a nagy lukast, hogy mégis egy vászonnál nem látjuk a lukakat, itt azért a tűgoblennél is látjuk. Látjuk, igen. Nem tudom, mennyire lehet ezt közelről megmutatni, magát, hogy itt azért látjuk a lukat, ahova a tűt beleszúrjuk. Igen. Van ennek speciális tű, amit használ? Igazán varrótű, tehát hagyományos varrótű. Az a lényege, hogy picit nagyobb lukú legyen, hogy a fonal
átmenjen. Amit használunk fonalat, az az Igen. osztott hímző fonal, aminek 6 szála van. Viszont én a tűgoblenekhez ennek a 6 szálas fonalnak 2 szálát használom föl. Tehát olyan speciális tű nem kell, de ennek a 2 szálnak a tűfokán át kell menni. Na most, ha megnézzük a másik oldalát, szinte kiadja ugyanazt a képet, tehát annyira gyönyörűen van eldolgozva, hogy az ember el se hinné, hogy így lehet, gyönyörűen látszik, hogy csomózás, vagy a végén csomózunk, amikor a cérna elfogy, hogy történik maga? Az elején csomózok, tehát mikor elkezdek egy színt hímezni, a végén pedig csak elhúzom a szálat az előző öltések alatt. Akkor ez azt jelenti, hogy itt praktikus, hogy aki esetleg kedvet kapna egy-két ilyen műhelytitkot is megtanuljunk incitől, hogy praktikus egy színt egyszerre megcsinálni, hiszen azért ez tényleg olyan, mint egy festmény, amit egy tűecsettel értem, hogy lehet ilyen gyönyörű szépségeket csinálni, de hogy cérnával ennyire kihozni, például itt egy Krisztus arca, szenvedés, hát gyönyörűséges. Tehát tulajdonképpen amire nagyon kell figyelni, főleg egy sorozatnál, hogy a fő motívummal kezdjük. Például itt a krisztusi arcokkal, krisztusi képekkel. Nagyon fontos még az, hogy általában sötét színekkel, élénk színekkel kezdjük, és a világosabbakkal fejezzük ki, hiszen egy ilyen kép előfordul, hogy 1-2-3 hónapig készül, és nagyon sokszor megfogjuk azt az anyagot. És hogy az anyag színe mindig szép és tiszta maradjon, ezért először a sötét színeket hímezzük. először a sötét színeket? Igen. Mert itt az érdekes, hogy tényleg, mint a festményen, szinte világítanak a fények, pontosan látjuk, hogy honnan érkezik be az árnyékok. Most egy nagy kérdés. Most itt van, ez egy ekkora kép. Közben azért végignézzük a Passió különböző stációit, hogy mennyi idő mondjuk egy ekkora képet, hát ez még csak nem is olyan nagy, mennyi idő megcsinálni? Hát egy ekkora kép, előfordul, hogy napi 8-10 órát is hímzek, és 1 hónap, 1,5 hónap elkészíteni. Mi az a maximum, amit mondjuk ezzel az aprólékos munkával el lehet tölteni? Tehát, hogy a szem nem fárad bele? Hát inkább a nyakam szokott elfáradni, tehát egy erőltetett testtartást igényel. A nagyon fontos az, hogy kinek milyen színérzéke van. Tehát a goblennél a legfontosabb az, hogy mint a festészetnél, hogy kicsit megkeverjük azokat a fonalakat, tudjuk, hogy melyik szín kerül, és hogy ha 2 szín egymás mellé kerül egy távolabbi nézetből, milyen hatást fog az adni. Ugyancsak figyelni kell, mint a festészetben, hogy az előlévő alakokat kiemeljük élénkebb színekkel, a hátsó lévő alakokat pedig tompítsuk, ugyanúgy, hogy lehessen látni, hogy távolabb vannak. Tehát előfordulhat, hogy mondjuk egy tűbe esetleg 2 színű cérnát fűz bele? Igen, igen. Ugyanúgy keverem a színeket, mintha a festéket kevernénk. Most csak egy kicsit, mert mindig szoktunk az egészségünkkel, a lelkünkkel foglalkozni ebben a műsorban. Mondhatjuk azt, hogy ez talán megnyugtat, egy kicsit kikapcsol, mert annyira ide kell koncentrálni. Igen, hogy... ez a legfontosabb, és ez ami számomra talán a legnagyobb sikert hozza, hogy borzasztóan szeretem csinálni, és mivel nem ez a fő tevékenységem, hanem természetesen nekem is van munkahelyem. Egyszerű, sima? Hát vasútnál vagyok forgalmi szolgálattevő, tehát egy igen férfias beosztásom van, ahhoz képest leülni és egy nőies, pihentető dolgot végezni, ez nagyon fontos számomra, és igazán kikapcsol. Tehát azért van az, hogy mikor van egy pici szabadidőm, és bizony sokszor az alvás rovására is éjszakákat hímzek. Mert ez olyan, mint az olvasás, hogy van, amikor nem lehet abba hagyni, igen, mert ezt igen. még befejezem, még csinálni. Ezt a kendőt végigcsinálom. Igen, ez így De működik. nem forgalmi szolgálat közben csinálja. Hát 24 ezek, és éjszaka van, igen, olyan idő, amikor az ember álmos, és nem lehet aludni. És akkor ez arra is jó, hogy ébren tartsa ébren az tart, ember. igen. Kollégák mit szólnak hozzá?
Először kicsit szkeptikusan fogadták a dolgot kollégáim és főnökeim, de látják a sikereimet, hiszen alig 5 éve kezdtem el. 5 éve? 5 éve, tehát 5 évvel ezelőtt még azt sem tudtam, hogy mi az a Goblen. Tehát teljesen saját magam kezdtem el, a festészet szeretete vitt rá, hogy Goblent hímezzek. Igazán nem tudtam, hogy jól csinálom-e. Senki nem mutatta, senki nem tanította. Tehát akkor végül is ezt mondhatjuk, hogy bárki megtanulhatja, ha kedve van hozzá. Igen. És tulajdonképpen akkora nagy sikert aratott, és ez visz mindig előre, hogy életem második képével, ami azt mondhatom, hogy elkezdtem decemberben és következő év februárjában egy Nógrád megyei versenyen, férjem biztatására beneveztem, és rögtön második díjat kapott a kép. Milyen versenyek vannak a Goblen készítésben? Vannak országos Goblen versenyek is. Amit én ismerek a leghíresebb, Szentesen, a Szamosközi Antal féle verseny, Szamosközi Goblen verseny. Tehát végül is ezek is az ő képei. Azt kell tudni róla, hogy Szamosközi Antal, ő egy kortárs festő. És ő zömébe vadászképeket készít. És a saját képeit Goblenre nyomja. És fantasztikusan jó ez az országos verseny, hiszen mikor elmegyünk versenyeztetni a képet, szembe találhatjuk magunkat az eredeti festménnyel is. És igencsak össze lehet hasonlítani, hogy jól készítettük el azt a Goblent, hiszen különbség nem kell, hogy legyen benne. Most éppen egy sziszit ábrázoló Goblent látunk. Ön milyen alapon válogat, hogy mi is legyen a képe témája? Nagyon szeretem a vallási témájú képeket, hiszen csodálatos festmények vannak vallási témában, illetve nagyon szeretnék ragaszkodni a magyarországi hagyományokhoz, és nagyon szeretek olyan képet, ami vagy a magyarországi hagyományokat, vagy Magyarországot, hiszen tájképeim is vannak, ami Magyarország tájait mutatja be. Tehát úgy szeretném ezt a francia eredetű Goblent kicsit magyar oldalra húzni, hogy a magyar néphez, a magyar szokásokhoz kötődjenek a képek. Tehát végül is a képek akkor élnek, amikor azt a odalátogató megnézi, és akkor ezzel mindjárt tanuljon egy kis magyar történelmet, igen, vagy a festészet múltját, hiszen van kedvenc festője, akitől szívesen? Igen, Munkácsi. Munkácsi. Szinte gondoltam volna, mert az ő képei szinte kívánkoznak rá, igen. Bár nem lehet könnyű. Nem lehet könnyű azokat a színárnyalatokat összehozni. Ez azt jelenti, hogy esetleg azóta szívesen jár kiállításokra, igen, vagy jobban odafigyel? Igen. Nem csak a kiállításokra, hanem nagyon sok magyar kézművessel találkozok, mivel most már a Budai Várba is kaptam meghívást, és a betlehemi jászol pályázaton sikeresen kiállítóként részt vehettem, illetve pályázóként bekerültem a Magyar Kézműves Remekek versenyére is. Tehát végül is olyan kézművesekkel találkozok, akik csodákat alkotnak Magyarországon, és nagyon-nagyon szeretném, hogyha ezt nagyon sok ember megismerné, és ne csak a külföldit vegyük, hanem a magyart vegyük, és külföldön is megismernék azt, hogy mennyi tehetséges magyar ember van. Ez nekem nagyon tetszik, és azért micsoda büszkeség, hogy vendégeket hívunk, és akár, mint hogy az előbb a sziszit mutattam, azt mondom, hogy tessék, nézd meg ezt a képet itt a falamon, és ezt én csináltam. Ez nehéz volt tulajdonképpen, mikortól mondja azt, hogy most már profi vagyok? Nem, ezt soha nem szabad mondani. Soha. Tehát mint minden művészetbe kell egy alázat, és folyton lehet tanulni, én is tanulok, és azért szeretem a kiállításokat és a versenyeket, hiszen minden kéz más, minden ember más, minden ember egy kicsit a saját egyéniségét beleviszi a képeibe, és mindenkitől lehet tanulni. Ilyen klubok is alakulnak? Mert azt most már látom, hogy versenyek, megmérettetések vannak, de hova csak úgy eljárnak? Igen, vannak hímzőklubok Magyarországon. Szerencsére nagyon sok helyre kapok meghívást is. Nagyon szeretem, Nógrád megyében hagyománya van a karácsonyi vásárnak, ahol gyerekeknek is tartunk előadást. Ők is érdeklődnek? Már 4 éves gyerekkel találkoztam, aki
igencsak bökte azt a tűt az anyagba, akármilyen kis ügyetlenül, de hatalmas lelkesedéssel, és nagyon szeretek gyerekekkel foglalkozni. Tanítja is esetleg? Mert hát most már olyan élvezetesen beszél róla, és hát gondolom azért sok csinya-binja van még annak, amíg valaki ilyen szinten műveli. Nem biztos, hogy sok csinya-binja, hiszen én sem tanultam. Tehát aki ráérez az ízére, és van egy kis színérzéke, és szeret hímezni, szerintem bárki meg tudja csinálni. Az pedig, hogy valaki érdeklődik utána, bárkinek szívesen megtanítom és megmutatom. És ez hogy történik, hogy ezt ki kell feszíteni egy rámára, vagy pedig így megfogja, és így dolgozik Tulajdonképpen vele? itt most jelenleg készül ez a kép, tehát ez egy félig készen kép. Jaj, lehet jó, ez látni, még lukas igen. itt-ott. Tehát lehet látni azt, hogy meg van gyűrve az anyag. És épp amit mondtam, hogy én nem feszítem ki sehová, hanem mivel sokszor veszem föl egy nap, inkább összetekerem, és mindig ott az adott mintánál hímzek. És Értem. amivel összetekerem, így sosem fogom meg a képnek a színét, és nem koszosodik el. Akkor bocsánat, ha én most esetleg megérintettem Nem, őket. semmi Vigyázunk probléma. rá. Tehát itt látszik, hogy itt még Igen. hiányzik egy csomó. Hát Igen. még jó sok munkaóra lesz vele, de köszönöm, hogy ilyet is láthattunk. Hogy néz ki otthon a lakása? Mindenütt? Kongrék vannak, meg fonalak? Tulajdonképpen nem. A lakásban van egy pici sarok, ahova én félre tudok húzódani. Van egy kis lámpa, ami pont a kezemre világít, mert a világítás nagyon fontos. Ugyanis nappali fénynél nem úgy látom én sem a színeket, mint villanyfénynél. Érdekes, hogy a goblen az, ami természetes fénynél nem igazán jó Tehát hímezni. igényli az erős megvilágítást, maga a munka. Igen. És ezek a mostani különböző körték, meg ilyen-olyan energiatakarékos izzók megváltoztathatják a színeket? Igen, Tehát nagyon tud sokat ajánlani, számít. hogy milyen mellett ér, minél természetesebb fény. Minél természetesebb fény, igen. Ez a 5000-5600 fölöttinél szokták mondani, hogy hasonlít a természetes fényre, de hát... Na, akkor kérek egy kis útravalót mindannak, aki esetleg szeretné elkezdeni, és azt mondja, hogy na, ezt én is megpróbálom. Hogy jusson hozzá? Hova menjen? Bármelyik textilboltban megkapható az alapanyag. Tulajdonképpen bárkinek ajánlom, hogy próbálja meg. Egy egyszerű kis virágmintával, vagy egy pillangóval, egy kis képecskével, nagy lukúval, és az első elkészült kép megadja azt az alkotás örömét, hogy biztos mindenki kedvet kap hozzá. Hát kedves Incike, én nagyon-nagyon köszönöm, és remélem, hogy egy kis szépséget is csempésztünk most ebbe a blogba. Sok sikert, és Köszönöm szépen. sok megérdemelt elismerést kívánok mindenhez, és köszönöm, hogy eljött hozzánk. Nagyon szépen köszönöm. Egészségükre! Egészségére. Száműzött kivándorol a sűrű éjjel át, vad vergetek bennem lelépez élő csillagát. Az ember szív is úgy bolyongó jegeseket ül, úgy tépiként az orkán, mint az önvád itt belül. Csak egy nagy érzés éltetett, sok gond is gyászolott, hogy szent hazám és hős nevem, szebb őkre